Áh! Na, hello. Na, sziasztok, hello. Szia, Zotya, a nap királya. Jaj. Jogi, már ebbe van akadva. Na, szia, Zotya. Igen, hello. Szia, Hyperion. Szia, Enkonti. Oh, ezt a rohadt kurva. Szia, Konti. Hello. Konti, men Konti, Lu. Hello. Szia, Enkon. Szia, Divcsó. Szia Twixer, szia Rambo, szia Morcus, szia Geri, Nyugi, szia Sintroxin, szia Tonyik, szia JJ, szia Toldik, hello, sziasztok, szia Danis, hello, Francis, szia Mafla, szia Tosurama, szia Rainbowcat, hello, köszi, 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 Danis, Hypunat, Getz, ja nem, még nem, még egy darab kell, de már itt kiírta nekem, hogy egy darab kell hozzá, igen, csak egy. Hello! Hello! Táncosok! Szia Gergi! Keresi a táncosokat! Szia Pipoly! Szia Drikodó! Hello! Sziasztok! Sziasztok! Hello! Szia Audio! Lehet tudni? Hogy? Az kettő különbözőnek számít? Jézusom, az otya elindította. Szia Ferinc. Ferincnek minek köszönök, Konti, de Konti. Szia. Szia Ádám. Hello Reborn. Szia Clete. Szia Random Skin. Szia Fikus. Hello. Hello. Szia Clete. Köszi, Zotya, köszi. Szia Demi. Hello mindenki. Sziasztok. Szia Xub. Sziasztok. Annyira világos van, annyira magasan vagyok. Szia Loxi. Köszi szépen Szabó P, köszi. És nem tudom, hogy megy, most mi indított el. Az lényeg, hogy megy. Megy a hype-onat, hát még egy valami kell, hogy meglegyen a kettes szint. Hello. Kinek nem köszöntem. Köszi szépen, Rambo. Zsákettő. Szia, Nos. Valakit kihagytam. Hello, mindenki. Hello. Hello. Cintroxinnek biztos köszöntem. Megint érzéseket akar kiváltani belőlem. Szia, Detta Chat. Na hát akkor ennyi volt a stream. Sintroxin és Ferinc tönkretette. Sziasztok! Francis, neked biztos, hogy köszöntem. Aki beírta, hogy nem köszöntem neki, és végig is köszöntem, és emlékszek, az annak többet nem köszönök egy hétig. Blade, neked nem köszöntem. Szia, Blade! És te köszöntél, Blade? Visszanézem. Visszanézem. Az igen, de mi az? Utazó lennék. Tegnap volt a 9-es. Köszönöm szépen, Demi. Egy hónapban két hónapot szabol. Egy állat. Szia, Rambo. Bratyi Rambo, hello. Szia, Stubi. Szia, Sintroxin. Hello. Blizz jól álltált, lóvált ejtett, átejtett. Szia Kuman B, szia Ferinc. Nagy lurkó, mekkora kópi. Micsoda kópi. Na elvileg... Hát egy 35 perc múlva Revolt. Addig igazán nem nagyon találtam ki semmit. De valami lesz. Szia Madari. Hello mindenki. Verseny. Milyen verseny? Mit verseny?
Ja, hát igen. Ja, igen, az a kérdés, hát ugye Discordon írtam, de nem bírtam ki, mert meg akartam csinálni, és nem bírtam várni, ezért ugrottam, és hogy sikerült-e az ugrás. Azt lehetne, csak nem látszódik az árnyék. Ja, az nem is az. Olyat nem tudok. Mere. Jó volt? Hát mi, hogyha nem sikerült, akkor is whatever, nem az a lényeg. Hanem az, hogy... Tehát érted? Nem ott vagy, ahol ugrani kell. Csinálják egyet, hogy megugrottam-e? Megugrottam-e. Tessék. Pump up jam, jump it up. Igen, nem. Egy perc, talán megmutatom, hogy hol vagyok. Jaj. Így látszódik? De benyomtam a stúdió módot. Na mindegy. Nem láttátok. Ebből nem is derül ki. Hát jó, de meg sikerült az ugrás, vagy nem? Sikerült, vagy nem? Ebből nem látszódott. Nagyon gyors volt. És igazából melyik ugrás? Ugye? Szar ez a fogadás, de mindegy. Mi? Lejárt. Na mindegy, új is volt lesz, tehát ha sikerült, ha nem. Ja, addig tök mindegy, addig Jump King lesz. Utána meg fél óra múlva Revolt. De Skyler leírta, azt hiszem, de bemásolom. Köszi a hype vonatot, bemásolom elvileg a tervet. Itt most nincsen, ezt még korábban írta. Akkor jó, az is jó. Köszi szépen, Hyperion. Igen, az a terv. Egyébként a mai streamre Revolt, Ultimate, Chicken Horse. Azt meg is nézem, lehet, hogy ez... De meg van, le van mutatva. Szóval Ultimate, Chicken Horse, Speedrunners. Egy kis, az mindenképpen folyamatos fogadás Speedrunnersben. És egy kis Wreckfest, ami még nem volt. A Wreckfestre meg a Revoltra még talán van hely a szaboknak, akik akarnak jönni. Ha megvan, ha nincs meg, akkor Gamibon ugye a linken keresztül most kurva jó. A Wreckfestre én is kíváncsi vagyok. Akkor most ha megnézzük. Mit, tehát nem vagy szobzotja? Hát alapvetően először szaboknak, hogyha teli vagyunk, akkor ugye mindegy, ha nem, akkor meg utána lehet olyan is, aki nem szab. Hallottam már róla többször is, meg láttam egy nagyon kicsit belőle, még talán bolyolónál, X-Sub. Azt teljesen kipróbálnám, csak annyi játék van, hogy a... Szia Pista! Na nézzük! Hát az a kérdés, hogy mit, ugye? Látszódott? Már akkor megnyugodtam, amikor megugrottam.
De így most még nyugodtabb. Hát amúgy marha nehéz volt, és a faszom ki van. De nem bírtam várni annyit. Hát a nagy része az már streamelve volt, az volt a... Hát most addig, amíg megyeri volt, addig mehet egy kicsi. Egyébként nagyon faszán látszódik az előző pályák a háttérbe. A jobb oldalon ugye volt a legnehezebb DLC, a középső az alapgém, és a bal oldalon meg a másik, vagy az első. Hát azt tudod, hogy nem aludtam, de... De ez amikor így... Az a baj, hogyha ezeket, egy ilyen gémet itt tolsz, és visszaesel, akkor vissza... Amúgy tegnap is Csajkával beszéltünk, meg úgy egyébként, akik meg itt voltak éjszaka. Hogy vissza akarsz menni odáig, ahonnan leestél. De ha már visszamentél odáig, ahonnan leestél, akkor megpróbálod megint megugrani. Megint leesel, akkor már csak vissza kell menni odáig, ahonnan leestél. Viszont ha tovább mész, akkor basszus, de jó, hogy tovább mentem. Csak tovább kéne menni, most nagyon belejöttem. És most is így, na, még nem tudtam streamelni, aztán így délután játszottam, és így, na jó, van, játszok egy kicsit, legalább, hogyha streamen játszok, majd akkor beleszek melegítve. És így, basszus, nagyon jól megy, ott vagyok, sikerült, ott vagyok, megállítottam, elmondom, jól, majd streamen megugrom, és így eltett egy fél óra, hát bazzeg, én ezt nem bírom ki, érted, most kivárni, hogy ott ezt az ugrás, most meg tudom csinálni, vagy nem, ez rosszabb volt, mint hogyha csak simán ugrottam volna egyet, és leestem volna. De és akkor erre mondták, hogy szar volt az árt. Hát, játszottam, de hát ezt én el is mondtam. Nem, mint hogyha titok lett volna. Micsoda tudák! Na és akkor nézzük a statokat. Hát amúgy, igen, 21 óra. 2388 esés, 350... Ja, az nem számít. Az a 352 az összes indítás számítja, és abban az alapjátékok is benne. Tehát 21-szer indítottam el. Hát, majd inkább 22 összközel. Nem felvételre megy. Hát, annyi a különbség, Francis, hogy valószínűleg sokat számított azért itt, hogy nem streamen csináltam az egészet, az egyik, meg hogy most ehhez a maphoz nem úgy álltam hozzá, hogy na... Nem tudom. Ezt inkább így magamnak csináltam, és így sokkal jobb is volt. Ferenc meg kiszopkodhatja az óriási dudáit a tehénnek. Ja. Ja, 800 szub. Ja, főleg 800 szub jött volna, kurvára nem jött volna lófasz se Ferinc, aki meg amúgy is küldött volna, az küldött, mert olyan kedves, hogy amúgy is küld. Te pedig egy kis Ferinc vagy, vicc az egész. Nem tudom, de várjál, melyik a izé? Ott van. Tessék, ment a screenshot. Jaj, de jó. És akkor ilyenkor mindenki azt mindig azt mondott, hogy soha többet. Vagy csak elindítod újra, de úgy is leszarod, és akkor ugye az nem számít. Tehát soha többet. És aztán meg jön egy új pálya, és akkor megint. Aha, 16 óra alatt. Ah, valami 8 perc valamennyi. Megnézhetjük. Addig kilépek és el... Hogy hol rakja a képet ilyenkor? Most hol a kép? De itt van.
Várjál. Mi ez? Igen. Nyolc ötven három, kilenc nyolcvan hét. Várj, na, állíts már meg, miért nem állítja meg. Ez elvileg a világrekord. Hát akik egy ilyen játékban, akik ilyen rekordokat csinálnak, azok nagyon sokat játszanak, meg valószínűleg nagyon-nagyon-nagyon skillesek alapból. Tehát ezek az emberek, ezek ilyen 1-2 óra alatt megcsinálták ezt a pályát. Én azt mondom. Mert, tehát már amikor kijött a pálya, szerintem... Hát itt láttam a izét, tehát az első videó az valami 10 perc valamennyi volt. Azt nem néztem meg, de azt ugye Discordra írtam még, hogy már van speedrun belőle. És az 10 perc valamennyi volt, és az kb. Egy napra rá, ahogy kijött ez a pálya volt. Szia Pepu! Szóval akik nagyon ügyesek, azok így nagyon durván megcsinálják ezeket. Hát, ja, de hát passzus, hát. Aha, ez mondjuk nem rossz. Úrás. Ezek alapból átlátják nagyjából, hogyha itt inkább már annyira be van nekik rögzülve, hogy gyorsan is megcsinálják. Szebence. Tehát akik ilyen speedrunokat nyomnak, például egy ilyen játékban, azok most egy ugrásnál mondjuk én ott vagyok, és akkor így nézem, hát ez mondjuk teli, vagy egy kicsit kisebb, meg ott van, ez mondjuk 80%, azt megugorja. Jajjajjaj. Tehát azt mondom, hogy ez mondjuk ránéz, és akkor látja, hogy na ez mondjuk 80%, és még meg is ugorja. Én mondjuk ránézek, azt mondom, hogy hát ez olyan 80, vagy nem 70, 70-90 között, és akkor mondjuk talán megugrom, talán nem. Ez meg rámondja, hogy na ez 80, azt meg is ugorja. Ezek olyan playerek. Mert látják, hogy mi van. Ha meg elrontják egy kicsit, akkor utána másodikra kb. Megugorják. Na hát ezt mondom, de hát ők meg valószínűleg látják, hogy mennyi, mekkora távolság, és meg is ugorják. És akkor utána még egy ilyen speedrun, mert még jönnek azok is, hogy mondjuk skippelnek dolgokat, amire később jönnek rá. Hogy mondjuk ezt meg azt az ugrást lehet jobban csinálni, vagy ügyesebben, vagy gyorsabban. Hát ha izére még rá lehet majd nézni. Igen, meg lul, meg mosolygós vagy. De ugye elvileg van egy másik mód, ami ugye teljesen fekete screen, tehát black screen-es. Már úgy, hogy tehát invisible mód, vagy nem tudom mi a neve. Ja, biztosan van benne idő még. Hát ez egy hete van kint ez a pálya, érted? Még valószínűleg sokkal több ilyen szitu lesz, amit lehet javítani. Egy hét alatt 8 perc 30-et csinált az emberünk, érted? Igen, sikerült Ákos. Megnyugodhatsz Ákos. De ki van itt? Öpabondesz! Köszi szépen! Köszi szépen a 23. Prime ezrest! Hát jó, de neki nem is kellett. Értem. Ja, azt! Hát amúgy nem biztos, hogy... Valószínűleg azzal amúgy gyorsabb enkon. Szerintem. De ugye akkor ugye pofára esel. És ez a videó még az is van, hogy no falls.
mondjuk az a VR szempontból, tehát világrekord szempontjából nem számít, de ugye ez nulla esés. És hogyha azt úgy csinálod, ahogy én, az esésnek számít, mert pofára esel, úgy. Nem tudom, hogy amúgy gyorsabb-e, mert ugye a pofára esés miatt nem tudsz egyből továbbugrani. Valószínűleg gyorsabb. De ez ugye no falls, és az meg esésnek számít a pofára esel. Szemoslék. Hát ez nagyon gyönge már. Szerintem 200, top 200 valahányadik lehet. Hát ugye annyian nyomták már le speedrunba az alappályát. Szerintem az alappályát azt ilyen esés nélkül kérem már nekem is megcsinálni, hogy egyáltalán top 100 közelébe lehessek. Az a baj, hogy potenciálisan egy idő után annyira kicsi számokkal kell már dolgozni. Hopp. 3 másodperc, reset. Hát, az mindegy. Volt, aki meg 60 óráig csinálta. Forsen, ez elvileg a jelenlegi világrekordja. Hát, annál amilyet akkor csináltam, amikor speedrunoltam, nem hiszem, hogy jobbat tudnék csinálni egyből. Az a baj, tehát valószínűleg meg tudom csinálni mondjuk 10 perc alatt. De egy idő után már csak annyira számít, hogy ugye a pályán az összes ugrást ismered, és mindegyiket tudod izomemóriából ugrani. Tehát érted, most a srác megcsinálta a pályát mondjuk 50-szer, és akkor ugye minden ugrás már a fejbe van, mindegyiknek tudja, hogy na, ide állok, megnyomom a gombot ennyire, és így kész. Nagyon jó, hogy ezt én is... De amúgy nem volt rossz az a rész, csak akkor volt rossz, amikor elrontottam. Akkor nagyon rossz volt. Ez a rész amúgy, viszont ez a rész tetszett. Ez a rész egyébként egész... Egyszerűen sikerült. És ez nem is volt nehéz. Talán ez volt a legjobb rész az egész game-be. Eskü. Ez ilyen nehéz volt, de nem volt túl nehéz. A jeges az geci volt. Na jó, de van egy csomó ugrás, amit ha elrontasz, annyira nem szar. Itt kb. ezen a szakaszon kb. Két ugrás volt, amit ha elrontasz, akkor szar. És... Á, de nem. Talán, ja, de két ugrás, de azokat nehéz volt elrontani. Ja, hát többször is sikerült. Egyébként... Tehát konkrétan streamen gyakorlatilag semmiről nem maradt. Az igen. Streamen gyakorlatilag semmi nem maradt ki. Két képernyő maradt ki, nem? Amit most csináltam meg. Ja nem, több, mert jó, de azt mondjuk, hogy meglátjátok. Tehát itt is voltam, ezt megcsináltam, ezt láttuk, és idáig jutottam, ezt csináltam meg most, meg ezt. Gyakorlatilag ennyi maradt ki. Na jó, meg ez az ugrás, de ez semmi. Itt meg ennyi van. Ez semmi volt. Ezt nem is értettem. És akkor ez volt az utcsó. Itt meg ez egy ennyi volt. Mondjuk ezen kicsit paráztam. Szóval ideig följöttem én, és itt megálltam, és hát ezt nem bírtam ki, hogy ne ugorjak, ne próbáljak rá. De ez könnyebb ugrás volt, mint gondoltam. Azt ne is mondd. Úristen.
Hát persze. Ja, ez minden mapon elvileg úgy. Nem, mert az első DLC-ben jobbra kellett ugrani, de ugyanaz az úrás. Tehát, hogy mindig ugyanaz az úrás volt. Ha menni kéne TS-re? No, még egy 10-15 perc van, nem? Az... Igen, igen, az a harmadik pálya. Na, megmutathatom gyorsan az elejét. Annak, aki nem volt itt, ugye. Persze, gyors speedrun. De merre most ezt újra kéne addolni, vagy mi van? Igen, mert ezt a módot ezt... A módot azt törölni kéne ahhoz, hogy, lehessen ezért nyomni a lapmapokat. De és akkor erre nyomta. Várj, és akkor innen fullos a túrót, vagy mit? Nem. Most azon azt néztem, hogy a speedrunból nyomta. Hát azt mondanám, hogy egy óra alatt talán el tudnék odáig jutni. Van 10 percem. És akkor innen ugrott alulról? De várj, ez nem jó. Hogy ugrott onnan alulról a speedrunba? Nem fullos a túrot? Ez lehet, hogy nem fullos a túrot. Ezt javolták. Jó, hát mindjárt úgyis revolt lesz, most nem számít. Közben Just Chatting megy, a háttérbe a Jump King. Ez
Mystery Born. What? Csak 10 perc, még egy utolsó Jump King a soha többéig. Hú, de szarász amúgy. De mit? Szia, Connie. Hát ez gatya. 10 perc, már csak 9. Ajaj. Segvéton. Az alpája mennyivel jobb. Aha, speedrun, csak szarul. De legalább most már nincs mire gyakorolni. És hát lenne, ha speedrunolnék. Bármikor abba hagyhatom. Most már bármikor abba hagyhatom. Szerencsére nem kell kijönni nullára. És annyira hosszú volt ez a pálya, hogy az elejére már szerencsére nem is emlékszem annyira jól. Yeah.
mondta a híres streamer, mielőtt elvesztett a budapesti aluljárókban. A szemtanú szerint ittes állapotban páros lábbal szögdelt a Deák és a Blahalúza tér között, és azt állította, hogy nem tud leesni. Láthatóan nem volt magán, a rendőrség körözést adott ki, eltűnt szemére, kérjük, aki látta, jelezze. Lehet, hogy veszélyes. Lehet. Na, akkor melltere volt. Még van 4 perc. Szia, Krisz! Porszemé mindig itt van amúgy. Igen, 70%, hát nekem azt mondtatok, hogy még a házban van. Ja. Meltari volt. Na de még egy órás, na, még egy órás. Még van 20 másodperc. Ilyen ez a játék. Csak még egy órás. Aztán olyan 2 óra lenne odáig visszamenni. Talán 2 óra alatt meg tudnám.
Akkor oda kell esnem. Sírra. Szemeké dob. Na sír, sírig elmegyek, azt ott eltemethetjük. Vagy nem. Na mehet Skyler, vagy mi van? Nekem szóljál, mikor mehet. Mert ki nincsen. Az durván, hát attól függ. Szerem. Szia, Fragi. Na, itt a sír, tessék. Itt van eltemetve. A 21 óra 48 perc után ez a pálya. Jó, várjál! Hát tudom, mit lehet megnézni. Hülye vagyok, van valami secret izé. Azt kellett volna inkább a helyet, hogy megyek speedrunolok. Csak várjál, hol van? Nem, azt tényleg megmutatom. Itt van... Egy hol van? Nem tudom, hol van. De tényleg annak van értelme. Mármint... Hogyha már meg van csinálva a pálya, szia Kiron. Nem tudom, hogy hol van. Valahol itt van balra. Úgy emlékszem. Vagy ahogy láttam. Szóval nem nagyon láttam. Szóval egy streamernél láttam. Na, fuck me. Hát meg kell nézni inkább. Bravo. Na, nézz... Itt van balra? Ja, itt van, azt hiszem. Ja, itt van. Ez a nest. The nest. Tehát elvileg, ez a hely, ez talán még nehezebb, mint ez az egész pálya. Szóval addig, amíg Skyler szól, addig akkor ezt megnézhetjük. Hát, potenciálisan nehezebb ugrások vannak, most nyilván ez rövidebb, mert ez valami, nem tudom. Hát itt az is van írva, hogy ugye ez csak adottnak van, ott is van. If you, igen, to be one of its difficulty and forgiveness. Tehát akkor lenne ez megcsinálva, hogyha ott fönn vagy a tukánnál. Ugye itt ki lehetne menni, alapvetően. Jaj!
főleg a tukáni. Ez ma, ez... Jó. Ezt most tudom, hogy lehet. What? Ja, hogy balra kéne ennek a teteje. Ja, de ez csúszik. És ez meg homok. Szépetre. Végig. Szarom, hát rossz nézni is. Ez a pályán belül egy secret rész. Amilyen szuper nehéz. De... Ugye Jump King plusszal bárki tud csinálni ugye pályát, úgyhogy valószínűleg lesznek még ilyen custom made mapok. Hát ugye ezek nem oficiális mapok, szóval nem olyan, mint hogyha egy olyan pályát csinálna meg. De igen. Ez talán rosszabb volt. Na mi van, Skyler? Ah. Ne sírjál. De ki nincs itt? Már rajtam kívül, ugye? Én vagyok. Ah, kurva!
Oké, csak még egy ugrás. Jó, nyugi. Erre talán rá lehet nézni még egy kicsit majd maximum, de ja. Egyelőre ennyi volt most a Jump King. Na szevasztok, viszlát, Jump Kingerek.